Két napja kórházban voltam, kicsit le vagyok strapálva, és tegnap is játszottunk, délután még én nagyon szorú voltam, de most esküszöm, mikor így oda kerültünk, hogy csinálni kell, nagyon jó volt minden, annyira aranyosak itt az emberek, meg nekünk Eger nagyon-nagyon kötődik a szívünkhöz, mert amikor elkezdtünk zenélni, már akkor elkezdtünk ide járni. Teljesen feltöltötte, meg ez a hely, ez baromi jó, tehát ez az egész fesztivál nagyon tetszik. Egy koncertet megnézni mondjuk a YouTube-on, nagyon jó, hogy látod a nem tudom, nagy zenekarokat, és mintha ott lenni, és látod több kamerásból, de az, amikor itt vagy, és együtt pörögsz a többi emberrel, meg a zenekarral, azt nem tudja azt pótolni semmiképpen. Tudod, hogy együtt vagyunk ezen a... Azt mondták a többiek, hogy olyan, mintha a földön kívül lennénk, mert ez ilyen marskőzet, nézd lefelé. Szóval, hogy a marson vagyunk. Ez az első koncertünk igazából a földön kívül. Engem mondjuk azt tesz boldoggá, hogyha ők tehát így fent vannak. És hogy ez a fontos, hogy a szörfdeszkával így mindig így ott legyenek fenn a hullámokon. Nyilvánvalóan nem folyamatosan, tehát van, amikor mi is így leülünk egy kicsit, és akkor lassabb számokat játszunk, de hogy nekem az nagyon fontos, hogyha én fent vagyok, akkor ők is fent legyenek. És hogy akkor így, nem tudom, letépem az arcomat, hogyha kell. A Blackout az inkább rock zenekar volt. És a Kowalski meg a Vega ehhez képest egy sokkal összetettebb zenei képet mutat. Ebben a világban minden változik folyamatosan, tehát hogy most, ha nem célod, akkor is változol, véleményem szerint. Mert olyan nincs, hogy nincs változás. Valami vagy visszafele fejlődik, vagy előre működik. Stagnálás ebben a világban egyszerűen nem létezik, de hát tudja jól, aki testben él, az mind tisztában van ezzel. Ez szerintem a zenére is igaz, most ezzel vagy képben van az ember, vagy nincs. Én azt gondolom, hogy mi igen, mi képben vagyunk azzal, mi előrefele fejlődünk.